31. 31. 31. U restoranu 3. A vendéglőben 3. A vendéglőben 3. Htjela bih predjelo. Szeretnék egy előételt. Szeretnék egy előételt. Htjela bih salatu. Szeretnék egy salátát. Szeretnék egy salátát. Htjela bih juhu. Szeretnék egy levest. Szeretnék egy levest. Htjela bih dezert. Szeretnék egy desszertet. Szeretnék egy desszertet. Htjela bih sladoled s vrhnjem. Szeretnék egy fagylaltot tejszínnel. Szeretnék egy fagylaltot tejszínnel. Htjela bih voće ili sir. Szeretnék gyümölcsöt vagy sajtot. Szeretnék gyümölcsöt vagy sajtot. Htjeli bismo doručkovati. Reggelizni szeretnénk. Reggelizni szeretnék. Htjeli bismo ručati. Ebédelni szeretnénk. Ebédelni szeretnék. Htjeli bismo večerati. Vacsorázni szeretnénk. Vacsorázni szeretnék. Što biste htjele za doručak? Mit kérnek reggelire? Mit kérnek reggelire? Pecivo s marmeladom i medom. Zsemlét lekvárral és mézzel? Zsemlét lekvárral és mézzel? Tost s kobasicom i sirom. Pirítóst kolbásszal és sajttal? Pirítóst kolbásszal és sajttal? Kuhano jaje. Egy főtt tojást? Egy főtt tojást? Jaje na oko. Egy tükörtojást? Egy tükörtojást? Omlet. Egy rántottát? Egy rántottát? Molim još jedan jogurt. Kérek még egy joghurtot. Kérek még egy joghurtot. Molim još soli i papra. Kérek még sót és borsot. Kérek még sót és borsot. Molim još jednu čašu vode. Kérek még egy pohár vizet. Kérek még egy pohár vizet.